Nos, hát megérkeztünk, az első 2 nap lement. Most cserélnünk kéne motort, de mielőtt elcseréljük a motort, hogy a következő 2 napban fordított ülésben menjünk, összefoglalnám pár szóban, hogy én mit éreztem, illetve Soma, te is majd foglald össze, hogy te milyen tanácsokkal látsz el engem az E900 kapcsán. Szóval a Ninja az arról szól nálam, nagyon furcsát fogok mondani, de nálam a Ninja 1100 a jól megcsinált Versys. És ezt arra alapozom, hogy nekem ez a motor minden olyan tulajdonsággal rendelkezik, amit nélkülözhetetlennek gondoltam a Versysben is, viszont minden olyan hibáját mellőzi, ami a Versysben esetleg kevésbé tetszett. Szerintem ez a motor túrára tökéletesen alkalmas. Ugyan most nem kaptunk hozzá oldaldobozokat, de a gyönyörű gyári oldaldobozaival szerintem elképesztő jól pakolható. Lehet vele valószínűleg 2 személlyel is menni, mert elég nagy a hátsó ülés, és a vezetőülés pedig nagyon kényelmes. A tegnapi 420 valamennyi, meg a tegnap előtti 450 körüli kilométer semmilyen hatással nem volt a hátsómra, pedig érzékeny vagyok, higgyétek el arra, hogyha egy motor nagyon kényelmetlen. Ez nem az, ez tökéletesen motorozható ilyen sok 100 kilométeres túrán is. Az ülés pozíciója nekem azért jobb, mint a Versysé, mert kicsit hasalósabb, de itt a hasalós, nehogy félreértsétek, tehát amikor arról beszélünk, hogy a csutka kormányos motorok hasalósak, akkor azok a csutka kormányok körülbelül ennyivel lejjebb vannak, és valahogy így állnak. Tehát ez a csutka kormány, ez tulajdonképpen csak felépítésében csutka kormány, maga a kormány pozíció az egy enyhén ívelt, széles kormányra hajaz. Ugye, jól látom ezt? Te sokat mentél olyan motorokkal, ami csutka kormányos, azokon, aki nem itt volt. Ilyen túrásabbaknál a villahíd fölé szerelik, de nem emelik meg ennyire, ez legalább 10 centit, vagy még az is lehet, hogy 15-öt emel a kormányon, ez a gyönyörűen megmunkált kiemelő. Tehát az üléspozíció, a kormánynak a pozíciója számomra teljesen tökéletes. Ami biztos, hogy nincs meg ebben a motorban, amit nem tud, az az állva motorozás, viszont hogyha elég kényelmes az ülése, akkor nem szorulok rá arra, hogy mit tudom én, egy fél órát menjek állva egy motorral. Nyilván ezen is azért följebb lehet állni, de ennek a felépítése sokkal inkább hasonlít egy sportmotorra, nem pedig egy ilyen magas építésű, mint a Versys. És a Versysnek az a magas építése az azért hordoz magában olyan futómű, meg menettulajdonság, bizonytalanságokat, amiket nagyjából szerintem nem lehet kiküszöbölni, mert az összes konkurensen is éreztem. Tehát összefoglalva ez egy elképesztő jó sportmotor, de nincs annyira megemelve, hogy az már bántó legyen. Na ezért gondoltam én ezt a Versys-es hasonlatot, mert számomra ez a jól megcsinált túramotor. És még egy dolgot hadd említsek meg, a szélvédelmet, mert ezt egyszerűen nem tudom kihangsúlyozni eléggé, hogy itt volt először olyan szélvédelmem, hogy a 2 beállított pozíciónál tudtam, hogy az mire való, és miért, és hogyan. Ez a felső állás, ez gyakorlatilag leveszi a fejedről a szelet, 200-zal mész, és szépen be tudsz bújni a szélvédő mögé, nagyon kényelmes. Az alsó állása pedig egy ilyen sportmotoros feeling, hasítja a fejed a tiszta levegőt, nincs turbulencia. Talán azt is mondanám, hogy nem is találkoztam még ennyire jól kitalált szélvédővel motoron, és csak 2 állása van. De mind a 2 állás, az tökéletesen be van hangolva. És akkor ugye mindig ilyenkor fölmerül a kérdés, hogy venném-e? Hát nagyon, az az igazság. Mondjuk a top 3 az idei évben, ami motorokkal mentem eddig, az E900 RS Kawasaki volt a top 1, a Moto Guzzi V100 Mandello a második helyezett, és a Honda Hornet 1000 a harmadik helyezett, és most a Hornet az sajnos kiszorult csak 4-re, mert ő bejött szerintem az első helyre. Annyira élveztem a motorozást, és így a Soma visszaigazolt engem, hogy még este is úgy húztam neki, mint aki most kezdi a napot. Egyszerűen nem akarod elengedni. Erről is így most fájni fog átülni az E900-ra, pedig valószínűleg egy rohadt jó motor az is, és majd meglátjuk, hogy az mit szorít ki a hanyadik helyről, de hát ezt nehéz elengedni, mert nagyon jó. Na, ennyi, megyek a motoromhoz, de előtte Soma, milyen tanácsokkal látnál el engem az E900-zal kapcsolatban, vagy hogy éltette meg ezt? Én arra számítok, hogyha 1100 SX-en a szélvédelem miatt másképp fogom érezni magam. Te meg mivel ezzel mész, úgyhogy majd valószínűleg lassabban fogunk menni, és kevésbé fogunk rettegni a trafipaxoktól. Na te rettegtél, én nekem nem jutott eszembe, az a baj, akkor rettegtem volna, de... Különben az ülése ennek is nagyon kényelmes, nem is hallottál engem nyavajogni emiatt. Ugyanúgy végigültem az előző 2 napot, ahogy te is. A 2 motor szerintem nagyon hasonló lesz, biztos, hogy lesznek különbségek. Én annál egy picit ilyen stabilabb érzésre számítok. Tehát, hogy ráteszed egy ívre
és azon biztosabban megy végig. De ez egyáltalán nem ideges motor, de biztos, hogy ahhoz képest lesz különbség. Mentél már ilyen Z900-zal? Persze mentem a régebbi 900-assal, meg mentem annak az 1000-es változatával is. Én most kíváncsi leszek, hogy az 1001-esből mit hoztak ki, valószínűleg csak több nyomatékot. Különben meg a két motor ereje szerintem közel hasonló, tehát az egy 10 lóerővel erősebb, viszont nehezebb is 20 kilóval, úgyhogy valószínűleg ugyanolyan menetteljesítményeket kapunk. Figyelj, kulcs benne van, használd egészséggel, ezt megadd ide gyorsan. Mekkora szerencsés vagy te, a világ legjobb motorjaival mész. Mert te nem. Jó reggelt kívánok, én Péter vagyok, és ez továbbra is a Lost Biker csatorna. Elindult a túra harmadik napja, megvolt a motorcsere, könnyes búcsút vettem a Ninja 1100-tól, és örömmel ültem föl a Z900 SR-re. Ez a motor egy kis fejtörést fog nekem okozni, de nem amiatt, amilyen a motor, hanem amiatt, hogy a Ninjáról ültem át, ugyanis nagyon könnyen elkezdeni az ember hasonlítgatni ezt a két gépet, de igazából inkább a többi Nakedhez kéne hasonlítanom, úgyhogy még az agyamban egy kicsit át kell állítani a dolgokat, ki kell törölni a ninjás élményeket, hogy legyen hely a Z900-asos élményeknek. Egyébként most szombat dél van, kicsit elhúztuk az időt estején a másolással meg archiválással, reggel, illetve délelőtt pedig az átszerelésével a dolgoknak. Ezért ma főleg a Grossglockneren fogunk motorozni, oda befizetünk, fölmegyünk, aztán meglátjuk, hogy ott milyen. Lassan el is érjük a fizetőkaput, onnan pedig indul a jó kis út. A Lost Biker csatorna bemutatja a Kawasaki Europe régiós képviseletének támogatásával. A Ninja és a Z harmadik rész. Motorcsere és irány a Glockner. Hello, zweimal Motorrad, bitte. A Grossglockner Hochalpenstraße Ausztria legismertebb panoráma útja. A Hohe-Tauern hegységben található, és Salzburg tartományt köti össze Karintiával. A 107-es úton, vagy ahogy sok motoros hívja, a Grossglockneren, végig a Hohe-Tauern Nemzeti Park alpesi világának peremén motorozunk. Fenyvesekből indulunk, aztán egyre nyitottabb, sziklásabb táj jön, a háttérben 3000-es csúcsokkal és gleccservölgyekkel. Ez az út nem véletlenül lett ikon. 1930 és 35 között építették, kifejezetten turisztikai céllal. Ma fizetős panorámaút, a hegyek, a kilátás és a kanyarok szerelmesei járnak ide, kerékpárosok, autósok és mi motorosok. A fő nyomvonal legmagasabb pontja a Hochtorhágó 2504 méteren, innen érhető el az Edelweiss Spitze, ami egy 2571 méteren lévő kilátópont. A környék névadó csúcsa a Grossglockner, amely 3798 méterével egyben Ausztria legmagasabb pontja is. A motoros túrázóknak ez egy zarándokhely, mérnöki precizitással tervezett, jó ritmusú kanyarok, kiváló aszfalt, nagy szintkülönbség, és végig az a fajta alpesi díszlet, amit máshol ritkán kapsz meg ilyen koncentráltan. Az első megállónk a Franz Josefs Höhe és az itt található Gletscher lesz. Na, fölértünk a Grossglockner tetejére, ez a Franz Josef Höhe. Igen, Ferenc Jóska. Ferenc Jóska magaslat. Ez nagyjából olyan, mint egy Citadella motoros találkozó. Káosz a köbön, motorok mindenhol. Legyen kicsit ez a program, hogy nézegetjük a motorokat. Rögtön itt van egy 1002-es Scrambler, Speed Twin, 1002-es Ducatik. Kicsit megnyugodott itt a helyzet, mert az előbb akkora káosz volt, hogy rossz volt nézni. Most egy kicsit lenyugodtak a kedélyek. Sziasztok!
Ti vagytok a rénósok, nem? Itt a tour guide, már ebédeltünk együtt tegnap előtt is. Így van, és Somát már üdvözöljük. Ismét összefutottunk a rénós túracsapattal. Beszélgettünk pár szót, úgy tűnik, hogy jól döntöttünk tegnap mi ezzel az Olaszországgal, mert hogy tegnap itt esett az eső egész nap, úgyhogy nekik ez nem volt annyira jó. Szóval nézd meg, hogy ott vannak az emberek lent. Oda megyünk le. Aha. Ott találkozunk másfél óra múlva. Jó. Inkább lessünk Mormotát. Jó, ott megy, csak mondom. Látjátok-e a Mormotát ezen a felvételen? Hát az az igazság, hogy ez a Gletscher, ez már csak árnyék a régi önmagának. Nézd az embereket ott. Oda mi nem megyünk le, mert nagyon picinek tűnnek innen. De ha jó a szemed, ott is látsz a tó szélén menni kis egészen pici hangyákat. Szervusz, Momota! Ez tetszik neki. De egy kis apró ez a Mormota. Ganz unten, ja. Hát ha Ausztriában vagy, akkor a helyi jellegzetességeket kell enni, miszerint Bjarnelwurstel mit Pommes und ein Amdudler bitte, és hogyha még azután tudnál egy kicsit enni, akkor ilyen áfonyás gőzgombóc mákkal és vaníliasodóval. Hát ez azért elég jó. Amúgy ez az étterem, hát elég panorámás, még keresek nektek egy kis panoráma helyet. Entschuldigung. Szóval ez látszik így az étterem ablakából, úgyhogy ha Gletschert szeretnél reggelizni, ebédelni, akkor itt megteheted. Itt meg Soma belefeledkezett a kajájába. Azért ezt is megmutatnám. A császármorzsa alias Kaiserschmarrn. No, hát jó étvágyat nekünk. Most a támogatók kérnek 50 másodperc figyelmet. Először is köszönöm a hozzájárulást a csatornatagoknak és a szuper köszönetet küldőknek, csatlakozz hozzájuk te is, minden segítség számít. A csatorna fő támogatója a Top Motor Tatabánya. A tesztmotorokat a Kawasaki Europe régiós képviselete biztosította. Állandó motorgumi partnerem az R17.hu webáruház. Motorjaim a Box utca szerviz tartja karban. Túráim során a Brubeck aláöltözőit viselem, használd a kedvezményes kuponkódot. A Quadlock telefontartóim a motobox.hu biztosítja. Bőrruháim a Cölöp-művek tartja karban. Az SV Motec táskáim a HP Motor szállítja. Biztonságomról a Top Motor Tatabánya gondoskodik, idén egy Shoei XSPR Pro sisakkal és egy TCX T-Dry csizmával támogattak. Mindenkinek nagyon köszönöm. Ha tetszik a műsor, feliratkozással és egy lájkkal erőt adhatsz a folytatáshoz. Na, ezután a finom ebéd után most elindultunk innen a Franz József Höhe, tehát a Ferenc József magaslatról, ami ugye itt az egész Grossglockner panorama útnak a központja. Elindulunk a másik nevezetes helyhez, az Edelweiss Spitzéhez, ami ugye a Havasi Gyopár csúcs nevet viseli. Most ezt fogjuk meglátogatni, oda klasszik macskaköves út vezet föl. Én még sose voltam ott. Ez azért érdekes, mert én többször voltam már itt a Grossglockneren, de valamiért mindig kimaradt az Edelweiss, úgyhogy most megnézzük. Magunk mögött hagyott hely a 2369 méteren fekvő Ferenc József magaslat volt. Ez a Grossglockner Hochalpenstraße zsákutcás végpontja, és egyben a legmagasabban fekvő kiépített pihenőhelye. Ha idejössz, itt tényleg szemtől szemben állsz a hegyekkel. Az itt látott Gletscher a Pastersee, amit gyakran Ausztria leghosszabb gletschereként emlegetnek. A régi leírásokban még körülbelül 9 km örök jégről beszéltek, a vastagságát pedig nagyjából 120 méterre becsülték. Ma az a helyzet, hogy a Pastersee átlagos jégvastagsága körülbelül 40 méter, és továbbra is csökken. Jelenleg évente több mint 2 métert veszít a vastagságából. Ez a Gletscher is vészesen fogy.
Régen itt egy Gletscher vasút is közlekedett, majdnem a jég széléig, de 2025-ben leállították. Most marad a saját lábunk, 520 lépcsőfok, majd onnan nagyjából 1 órányi gyaloglás a Gletscherig. Majd ugyanennyi vissza. Na, én rájöttem, kedves nézők, hogy mi történhetett itt. Én mindig abból az irányból jöttem, tehát északról, és ez az elágazás az Edelweiss spiccére, ez a hátam mögött volt, és nem vettem észre. Na, hát ti ne legyetek ilyen balekok, ti vegyétek észre a hátatok mögött lévő elágazásokat is, és akkor nem csak 5 évvel később lesz ilyen csodálatos látványban részetek. Kár volt kihagyni éveken át, de ami késik, nem múlik. Itt vagyok. Nem egy kellemetlen hely, nem? Ide nézzetek csak, bejött a képbe egy Ádám, Alpine Stars. Mit szólsz a kabátomhoz? Hát most Az jó, nem? Jó kis Dynészka, de figyeld. úgy teljesen jó, de tudja, hogy elasztalod van a tekerőtös légzsartot. Én is így mutatom, hogy van. Na jó, hát de egy Alpine Stars kabátban ez szokványos. Az elég jó megcsinálták cölöpék, nem? Igen, Marikáik ügyesek. Ugye? Na, és mit csináltok, Ádi, mesélj? Most fogunk elindulni vissza lefelé, aztán a szállás irányába majd Aha, keresünk. hol van a szállásotok? Ludmansdorf. Az micsoda? Klagenfurt mellett van Aha. a Wörthersee. Tudom, Wörthersee. Ott vagyunk mellett, Na. 8 kilométerre. Na, mi itt vagyunk a hegy másik oldalán, Malnitztól nem messze. És képzeld el, na elmesélem neked is ezt a sztorit. Én voltam itt 2-szer. Mind a 2-szer északról jöttem, mindannyiszor ezt a elágazást teljesen észre se vettem, mert a hátam mögött volt, sőt, ezeket a hegyeket se láttam, mert nézett a fene a tükörbe, akkor még nem videóztam. Ez a dolog így teljesen új nekem most, de hát ezért jó ide jönni. Mindig talál valami Ja, ja. újat az ember magának. Ez igen, csak magyar lakta környék ez a Hohenalpenstraße. Most fölmegyünk a még magasabbra, ahol állt a körpanoráma van. Azért ez így elég konkrét. Az a Grossglockner 3798, ez talán Ausztria legmagasabb pontja. Íme a precízen megtervezett és kivitelezett kanyarok, felettük pedig a régi tradicionális macskaköves út. A Grossglockner csúcs, a végtelenbe nyúló hegyek, a Nassfeld víztározó, a Margaritzen víztározó a gáttal, felette a Gletscherweite a kanyonnal, a Hochtor alagútja, és természetesen az Edelweiss spitze.
távolban a völgy végén pedig Cellamzé. Nos, ezek miatt jöttünk. Rettentő vicces, hogy ilyen sok ismerőssel találkozik az ember itt a Grossglockneren. Például Hauber Ádám, ő az Alpinstarsnál dolgozik, a Motosztárban. Ha Alpinstars légzsákotok van, és javítani, cserélni, ilyesmi kell, akkor őt keressétek. A magunk mögött hagyott Edelweiss Spitze a Grossglockner panorámaút legmagasabb autózható pontja. 2571 méterről ereszkedünk le a közel 2 kilométeres macskaköves szerpentinen. A fenti pici parkoló sokszor tele van, de hétköznap azért autóval is lehet találni helyet, motorral meg bármikor. Tiszta időben több tucat 3000-es csúcs látszik körben. A legismertebbek a Grossvenediger, a Hoher Sonnenblick, a Hocharn és persze a Grossglockner, ami innen egy másik szögből látszik, mint korábban a Ferenc József magaslatról. Északon Cellamzéig is ellátni. A legenda szerint a kockakőből készült felvezető út és a kilátó a főút megépítése után megmaradt pénzből készült el, aféle bónuszként. A panorámaút északi irányban a Hochtor után szép lassan ereszkedik lefele. Először az Edelweisshoz, majd onnan le a Fuschertal völgybe, egészen az északi kijáratig. Ha itt tovább mennénk, a völgy végén újra találkoznánk a 2 napja megismert Salza folyóval, de mi most inkább visszafordulunk. A látvány visszafele teljesen más. A lefele kanyarból felfelé lesz, az emelkedőből lejtő, a jobbosból balos, így a visszaút teljesen más élményt ad. A Grossglockner Hochalpenstraße kaputól kapuig nagyjából 30 km hosszú, ha a 2 kitérőt is beleszámoljuk, akkor 48 kilométernyi kanyargás vár ránk, amit ha oda-vissza megteszünk, akkor a Grossglockner megállókkal együtt egy minimum 2-3 órás program, de az egész napot itt töltve sem lesz időnk unatkozni. Nagyjából 220 kanyart járhatunk be, több ezer méter szintkülönbséggel, és legalább 5 helyen érdemes megállni a panoráma miatt, de ennél sokkal több kilátópont is rendelkezésre áll, a kiránduló útvonalakról nem is beszélve. A panoráma út általában május elejétől október végéig van nyitva, télen a hó miatt lezárják. Tavasszal a hószezon végén hatalmas hómarókkal tisztítják meg a nyomvonalat, és csak utána nyitnak ki. Néha a szezon közben is korlátozhatják a feljutást, például a viharos szél miatt. Az aktuális nyitás-zárás dátumait és az ideiglenes zárásokat mindig a hivatalos oldalon érdemes megnézni. Mi most az északi kaputól gurulunk vissza délre, megállás nélkül ez így nagyjából egy 20 perces menet.
Szombat délután van, főszezon, de így 4 óra fele már teljesen jól járható az út. Akik csak motorozni szeretnének, azoknak ilyenkor érdemes lenyomni még 2-3 oda-visszát a 2 kapu között. Itt hívnám föl a figyelmet további 3 fizetőkapura. A Ferenc Jóska felé vezető úton a Sőnek vendégháznál, illetve fent a Gletschernél és az Edelweiss előtti tó mellett telepített sebességmérők vannak. Mi mindketten be is fizettük a nagysebességű áthaladás díját, ahogy illik. A végére annyit mondok, hogy ha még nem voltál itt, gyere el! Ez nem csak egy sokat emlegetett motoros közhely, ezt tényleg látni kell. Ez bakancslista, ez zarándokhely, ez minden motoros túrázónak jó szívvel ajánlott. Egy spáros kitérő után a parkolóban még belebotlottunk egy helyi magyar motorosba, aki hazafele velünk tartott, és a következő epizódban is lesz még szerepe. Jó gyorsan hazaértünk. Nem akartam mondani, srácok, hogy menjen egy kicsit lassabban, mert azért jó kente neki. Látszik, hogy így gyakorol. Ha idáig eljutottál, valószínűleg érdekelnek a motoros tartalmak. A folytatáshoz kattints a képernyőn látható videóra.